Petőfi Sándor, azokon a szép kék hegyeken túl, azokon a szép kék hegyeken túl fogsz te élni, kedvesem, ezentúl. Ott fogsz élni boldog férjed mellett, kit boldoggá egyedül szíved tett. Napkeletről messzebb napkeletre jössz velem, hogy mulathass kedvedre. Oda viszlek szép Erdélyországba, láposföldi regényes magányba. Hiszem. Hiszem, hogy vidáman élünk, mert ott csak a természet lesz vélünk. A dicső, az örök szép természet, kinek arcát oly gyönyörrel nézed. Mert tudod, hogy leghívebb barátom, kit sohasem kaptam hazugságon, ki elűzi a lélek kígyóit, ki sohasem sebesít, de gyógyít. Ottan élünk a világtól távol, semmi sem jut el hozzánk zajából, csak az a halk, tengerféle morgás, mely a zajnak csak vízhangja, nem más, és mely meg nem zavarja álmainkat, sőt, még költőibb álmak baringat. Oda viszlek egyetlen virágom, a nagy földön, e nagy pusztaságon. Ott gyakorlom én be ezt a régen óhajtott szót, kedves feleségem. Petőfi Sándor. Alkú. legény, Szegény juhászlegény. Tele pénzzel ez a kövér elszény. Megveszem a szegénységet tőled, de ráadásul add a szeretődet. Ha ez a pénz volna csak foglaló, és még százennyi lenne borra való. S idadnák a világot ráadásnak, szeretőmet mégsem adnám másnak.